2010-es évben sok helyen jártunk már, de még az apagyi kenderáztató nem, olyan szinten, hogy is sikerült ez az év. Szűcs Tiborral, az Apagyi Horgász Egyesület gazdasági vezetőjével beszélgetnék arról, hogy sikerült a 2010-es év az Egyesületnek és a kenderáztatónak elsősorban. Hát egy kicsit döcögősen indult ugye a időjárás viszontagságai miatt, ami aztán ki is tartott elég sokáig, ugye szinte a mai napig, mert nagyon változékony, kiszámíthatatlan időnk volt. Ezt egyedül talán a hozzánk látogató vendégek számán érezzük, hogy némi csökkenést mutat. De összességében bátran kijelentetem, hogy hoztuk a szokásos formánkat, úgy telepítésbe, partrendezésbe, tehát a tervezett dolgokat megtettük. Ebben az évben azért megint sokat szépült a terület, mint ahogy minden évben szokott lenni. Mire sikerült odafigyelni 2010-ben? Először is úgy emlékszem, hogy a fákat tettük rendbe, mert nagyon belógtak a víz fölé, akadályozta a horgászatot, azt felvágtuk, ugye a fűzfákat úgy felvágtuk, hogy alá kényelmesen autóval be lehessen állni. Aztán ami nagyon fontos volt, az esőházaknak a felújítása. Ez nagyon jól sikerült, mindenki meg van vele elégedve. Ami nem sikerült, bár már tervezgettük, a padokasztalok kicserélése, de ezt jövőre 100%-ot meg fogjuk oldani. Látogatottságban azért, akik ide eljöttek, meg voltak elégedve a fogási eredményekkel, hisz azért most is hoztátok a számokat. Változó, nagyon változó ez a megelégedés, hogy úgy mondjam, mert ugye hát van, aki fog, van, aki nem fog halat, van, aki azért nem fog halat, mert úgy gondolom, hogy nem a megfelelő felszereléssel horgászik a megfelelő időbe, ezt tapasztalom. Sokszor el is látjuk tanáccsal a hozzánk látogató horgászokat most már, mert az nekünk is jobb, hogyha jó szájízzel távozik tőlünk, és némi hallal a tarsolyba. Úgy érzem azért, hogy az csak megint csak a számokra hivatkozva, hogy jó volt. Tehát meg voltak elégedve, mert ha nem lettek volna megelégedve, akkor nagyobb lett volna ez a úgymond elvándorlás tőlünk, de nem számottevő ez. Az új szabály, amely most már második évet élte, ez a 6 nemes hal egy héten az egyesületi tagok, akik éves engedéllyel rendelkeznek. Mennyire volt ez visszahúzó erő azoknak, akik a hús miatt horgáztak, és mennyire örültek, és mennyire lehetett ez betartani azoknak, akik itt horgáztak az egyesületi tagok között? Már a tavalyi évben is eredményesnek bizonyult ez a döntés, bár megtettük volna hamarabb már. Ez az igazság, hogy akik valóban voltak húshorgászaink, azok eltávolodtak innen már tavaly év elején, aki meg esetleg még próbálkozott, hogy ezt a dolgot kijátszani, tehát ezt a napi korlátozást, illetve heti korlátozást, az csak rájött, hogy ez nem működik így, és az már az idei például váltott engedély, tehát szinte azt mondhatnám, hogy letisztult ilyen szempontból az egyesületünk. Beszéljünk egy kicsit a versenyekről, hisz ebben az évben azért elég sok versenyetek volt. Volt egy 72 órás versenyetek, és volt több éjszakai verseny. Hogy sikerültek ezek? A versenyeink az a szokásos módon egy nappali verseny, ami csak tagoknak van, azzal indult április végén. Résztvevők az átlagos létszám volt. Utána volt egy még eddig meg nem rendezett típusú verseny, ez a 72 órás verseny májusban, ahol is 25 csapat indulását terveztük. Kicsit meg is voltunk ijedve, de hogy nem lesz meg a létszám, de viszont még túljelentkezés is lett a végére. Nagyon jól sikerült, nagyon jól érezte magát mindenki, teljesen maximálisan jó visszhangja volt minden felől, sőt érdeklődők vannak már a jövő évire, úgyhogy biztos, hogy ezt a versenyt folytatjuk, ezt a típusú versenyt. A telepítési számok minden évben elég kimagaslóak a többi horgászvízhez hasonlóan. Most hogy sikerült ebben az évben ezt tartani, és mikről lehet beszámolni? Ugye, mint mondtam, állandó tagsággal rendelkezünk, 130 fő, ugye ez megvan, itt is sorbálás van nálunk, de a tó méretei miatt több embert nem tudunk felvenni. Említettem, hogy a vendéghorgászok száma némiképp csökkent az idén, egyúttal ez a bevételünk is csökkent némiképp, de viszont ami pozitívum, hogy a halára az idén nem érte el a tavalyi halárat, főleg a nyári időszakban. Így gyakorlatilag tudtuk hozni azt a mennyiséget, amit terveztünk, illetve szoktunk. Én úgy gondolom, hogy még egy pár mázsa híja van a telepítésünknek, de 140 mázsa fölött leszünk ebbe az évbe is, és ez általában így szokott lenni 130-150. 160 maximum. Miket telepítettetek az idén, amikről úgy érdemes beszámolni? Harcsával kezdtük, bár tavaly ősszel már, illetve nem is ősszel, már az tél volt, mert december 5-e, 6-án tettünk be 5 mázsa harcsát. Ezt még az idén megfejeltük 3 mázsával, akkor a tavasszal, ilyen 2-3 kilósokkal. Ez nagyon jó eredményt hozott a
úgy a egyesületi tagok kilátogatottságának számában, mint a vendéghorgászokéban, mert szépen megindult március végén, április elején, szinte aki akart, az fogott harcsa. Utána tettünk bele még ugye a tavaszi hal árán 10 mázsa amúrt és 10 mázsa pontyot, tehát nagyon jól indult az évünk. Itt sajnos az időjárás volt, ami nem stimmelt nekünk, ugye ez általában az a hétvégi rossz idők, meg az általános rossz idők, valóban nem lehetett kiszámolni, hogy egy napra se jóforma, hogy milyen idő lesz délután, vagy lesz-e vihar, nem lesz vihar. Kezelnünk kellett a vizet, nagy volt a vízünk, ugye, ami megint csak a fogás némiképp befolyásolja, tehát nehezebb megfogni a halat egy nagyobb vízbe, mert olyan területekre eljutnak a halak, ahol egy alacsonyabb vízállásnál nem, és ott plusz táplálékforrás találnak, így gondoljuk. Pontyban mennyit sikerült elhelyezni? A ponttelepítésünk, már most ez végső számot tudok mondani, 72 mázsa lett. Örültünk nagyon, hogy tudtunk dévérkeszeget vásárolni, 20-21 mázsát, amire már évek óta pályázunk, keressük, de hát egyszerűen létezhetetlen. Na most ezt a szabolcsolászati Kft. Jóvoltából most sikerült hozzájutni ehhez. Amellett megint csak megkaptuk tőlük a nagyon szép méretű kárászokat őszre, ami a tavaly ősz is kitartott idáig, de itt most felfrissült az állomány, és most is szép számon lehet fogni. El vagyunk csodálkozva, hogy ennyire jó étvágya van ezeknek a halaknak, mert tényleg most úgy a vendég, mint a saját horgászaink szép számmal fogják a ponty mellett a igazi szép kárászokat, dévéreket is. Mit vártok a 2011-es évtől? Gondolom a jó időn kívül azért lesznek természetesen versenyek, esetleg telepítések, biztos, hogy tavasz megint telepítésre fog kezdődni, és lesznek-e szabályváltozások? Nem tervezünk komolyabb változtatást, bár ugye a közgyűlés előtt még ezeket át szoktuk rágni. Az az igazság, hogy már most, mint ahogy mondtam is az előbb, hogy beállta ugye az a tagság is, elfogadta ugye a napi egyes társadalom is az itteni szabályokat, bár hozzá kell tennem egy kis fekete ír, hogy amilyen még sose volt nálunk, hogy az idei éppen 10 feljelentést tettünk a halászati felügyelőséghez, és mind a 10 napi egyes horgász ellen irányult. Tehát ott még vannak problémák, meg csiszolnivalók, de olyan negetrengető változást ilyen téren nem tervezünk. És a leglényegesebb kérdés, amit már több éve próbáltok bevezetetni, amit szerintem most muszáj is lesz már. A nagy halakkal változások lesznek, hisz jövőre azért, ha jól hallottam, nagy hal telepítésedek is lesz. Igen, itt már kora tavasszal akarunk telepíteni minimum 20 mázsás nagyságrendben 5 kilón felüli halakat, ugyanis igény van ezeknek a fogására, de egyúttal azt a szabályt is bevezetjük, hogy ezeket a halakat nem lehet a tóról elvinni, pontosan azért, hogy képezzünk mi is egy olyan komolyabb nagy halas állományt, ami miatt érdemes lesz hozzánk jönni olyan horgászoknak is, akik ezt szeretik, akik erre mennek, csak nem pedig esetleg a konyhára. A telepítéseket természetesen az eddig megszokott ütembe hovatjuk folytatni, megint csak egy kis rablóhal, és ugye hát itt a domináns hal a pontja, azt szintén általában ebben a mennyiségben, valamint a partrendezést is folytatjuk tovább attól függetlenül, hogy tényleg meg vannak elégedve az emberek vele, de ki kell cserélnünk a padokat, asztalokat, hát és a folyamatos karbantartása persze az egész víznek, ami elengedhetetlen egész évbe, mert még mondom a mai napig is ezt tesszük. Tavaszi 72 órás versenyetek lesz? Igen, meg lesz tartva ez a tavaszi 72 órás verseny 100%, sőt ugye, mint ami volt a Pecamánia kupa, szintén az is meg lesz tartva, mert mindkettőre van érdeklődés. Emellett ugye az éjszakai versenyek fognak még lenni, azt, hogy hány, ezt még nem tudom megmondani, de ha mondta egy szintet, biztos, hogy meg lesz tartva. Ami talán még változás lesz, de ez is szintén a közgyűlés után lesz fixre mondható, tervezünk a hozzánk látogató horgászok érdekébe hétvégi jegyet kiadni, esetleg heti jegyet kiadni, mert úgy látjuk, hogy van rá igény, és akkor itt bizonyos kedvezményeket tudunk nyújtani, mert ez a jelenlegi napi jegy ár van, aki által sok, bár úgy gondoljuk, hogy reális, de aki több napra jön hozzánk, az természetesen kedvezménybe szeretnénk részesíteni.